Yeah, stuff. Jó. Hát akkor sziasztok, köszönöm szépen Szilárdnak a... Elindítottam. Okay. Ja, az intrót. Egy hónappal ezelőtt, amikor nagyjából kezdett összeállni a koncepciója ennek az előadásnak, még azt gondoltam, hogy öt frontendes hibáról mondjuk részletesebben tudok beszélni, de fél órán belül, de kiderült, hogy sajnos olyan részletesen nem fogok tudni, úgyhogy egy kicsit biztosítottunk az előadás címén, és rájöttem, hogy ezek közül, a hibák közül nagyjából az összeset én is elkövettem, és mi is elkövetjük, és én egészen biztosan nem szeretnék a pokolra kerülni, nem tudom ti, hogy ezzel, úgyhogy ezt is átírtam. Így most már nem csak, hogy dupla olyan hosszú az előadás címe, mint a második leghosszabb előadás címe ma, de így most már háromszor olyan hosszú. Az az igazság, hogy számomra egy kicsit történő pillanat a mai, ugyanis életem első publikus előadása ez itt, úgyhogy ha kicsit bénáznék, akkor bocsítva legyetek velem türelem, mert nagyon igyekszem. Szóval Maxhoz Péter vagyok, a Quix nevű Full Service Digitális Ügynökségnek a frontend fejlesztés társadalmi, és az ott 10 éves koromban én vagyok a 10. szülinapomon, az nem volt. De majdnem ugyanígy érzek, igen. Szóval az SPA, tehát a Single Page Application-nak óta a JavaScript nagyjából mindent bekövel ez a frontend világban és a frontend szakmába egyre inkább. A frontend szakma egyre inkább válik szét alkalmazás fejlesztőkre, meg a klasszikus frontend fejlesztőkre, és ezt elég sokan megfogalmazták már mostanság. Nekem Brad Frost-t kiváló megfogalmazásra tetszik, azt mondja, hogy van az előső, meg a hátsó része a frontendnek, ugye az egyik és a másik. Amikor 2000-es évek elején én elkezdtem webbel foglalkozni, akkor nekem a JavaScript tudásom az nagyjából annyi volt, hogy képes voltam egy képet lecserélni mouse overre, tehát ez volt a óriási tudás, ez nyilván nem én írtam, hanem Google copy-paste, és ez még a CSS hover pseudo selector előtt volt, ugye, és nyilván a világ zseniének éreztem magam ettől. Az a helyzet, hogy egy mai frontend fejlesztőnek a tudásának a jóval nagyobb részét kell, hogy a JavaScript képezze, és mivel nagyon sok ilyen backendből át öröklött dolgok szivárognak át a frontendben, mindenki azzal foglalkozik, tehát a hátsó részével a frontendnek, úgyhogy én ezért nem ezzel fogok ma, mert úgy látom, hogy a klasszikus frontend fejlesztésben is van jó néhány olyan hiba, amiről beszélgethetünk. Az első ilyen téma, gyűjtő történet, az, hogy a megjelenés az nem mindig jelent jelentést. Nézzük meg egy példát. Mondjuk a dizájnertől kapsz egy ilyen kitűnő fejlécet, hogy most készül az oldal, csináld meg, légy szív, kódold le nekem ezt a fejlécet. Most csak koncentráljuk egy részére, tegyük fel, minden más elkészítettél, már az a kilépés link, ami a feladat. Nyilván 6000 linket csináltál már a héten, tehát tudod, hogy kell linket írni. Elkészül, ezt elkommitolod, hazamész másnak. Ez van melóbb, és a főnök azzal vár, hogy figyú, ez tök jó, csak én megnyitottam ezt az új oldalt, marhagyva fejléc, a legjobb fejléc, amit valaha láttam, de kattintottam egyet a, nem tudom, kapcsolatok oldalra, és mintha kiléptem volna, és rá tudsz erre nekem nézni, mert most ez backend is, vagy most mi történik, és nyilván nézel, hogy én nem értem, tehát ez nagyon fura. Utána nézel, elmegy egy nap ezzel a investigálással, és rájössz, hogy mindenki gépén tökéletes, de a főnöknek a böngészőjében van egy ilyen fantasztikus page speed booster alkalmazás föltelepítve, nyilván az összes linket pásztázza és előtölti az oldalon, és akkor leesik, hogy igen,
nem biztos, hogy linkként oda tenni azt a kilépést a legjobb dolog. Igen, a megoldás. Ide egy formot kell bizony használni, és a CSS való arra, hogy te ebből egy designer által elképzelt linket varázsolj, de szemantikailag ennek egy komnak kell lennie. Nyilván fontos, hogy ez nem egy get request. Ez nem egy tegnap előtt kitalált történet, mások is szívtak már bele egy kicsit korábban, amikor mondjuk a bankokból léptek ki, mert ilyesmi történt. Van néhány tanulság. Hát mindig a jelentésbe próbálj belegondolni, ne abba, hogy hogyan néz ki. Mondjuk egy gyönyörűen megdizájnolt custom dropdown az jó lenne, ha amúgy egy select HTML elem lenne. Valahol a háttérben nem csak 46 div, mert épp úgy tetszik. Ez nyilván egy jó rule of thumb így magyarul, hogyha mondjuk lekapcsolnád a CSS-t és a JavaScript-et, akkor azok nélkül is működne, vagy ugyanazt jelenteni az oldal, vagy ugyanúgy néznek, ez nyilván nem, de tehát jelentést tekintve ugyanaz lenne ott, és bocsi az itt lévő grafikusoktól, de nem mindig hidd nekik, mert én láttam már olyat, hogy valami gyönyörű szép checkboxnak nézett ki, és amúgy kiderült, hogy ja, az egy rádióként kéne, hogy működjön, mert ott csak egyet lehet kiválasztani. A következő ilyen topik, ami szerintem az egyik legtöbb frusztrációt okozza a nem klasszikus frontenddel foglalkozók számára, de mégis belenyúló emberkék számára, az kedvencünk, a Z-index, ami igazából az MDN-en, ha megnézed a definícióját, akkor kettő mondat. Tehát ez a világ legegyszerűbb dolga, azt mondja, hogy a Z-tengelyen való elhelyezése egy jelennek a weboldalon. Hát ez zsír, hogyha ez ilyen egyszerű, akkor ez valami olyasmi lehet, mint a Photoshopban, vagy bármilyen grafikus szerkesztőben. A rétegek, ami alul van, az alatta van, annak, ami fölötte van. Hűha. De ha ez ilyen egyszerű, akkor miért van az, hogy a CSS poénoknak a jelentős része köthető az indexhez, és biztos vagyok benne, hogy a képezők lehet. Valami ilyesmiből jön. Tehát, hogy ez akkor miért van, és miért van az, hogy mondjuk a, nem tudom, a web 35%-a WordPress alapú, és a WordPressnek a új Gutenberg szerkesztőjében is ilyen bugok vannak. Oké, azóta már kitották, de tehát, hogy ebben olyan egyszerű belefutni, akkor miért van ez? A Z-indexnél kettő koncepció van, amit hogyha értesz, akkor tulajdonképpen mindent értesz. És az elsőt az biztosan érted, az az úgynevezett felhalmozási sorrend, vagy a stacking order, ami tényleg ennyi, tehát hogy aminek kisebb az Z-index, az alul van, aminek nagyobb, az pedig fölül. Tehát ez olyan, mint a layers panel a Photoshopban, ez tök zsíp. Peti, hát ez jó, ezt értem. Ez ilyen egyszerű, akkor ez baromi egyszerű. Nem, mert van egy másik koncepció, az úgynevezett felhalmozási környezet, ami pedig azt mondja meg, hogy milyen csoportosításban értendő ez a sorrend. És ezt talán úgy a legegyszerűbb szemléltetni, hogyha nem így, mert így bonyolultam. Én úgy szeretnék erre, vagy úgy szoktam erre gondolni, mint hogyha a Finderben, vagy a Windows intézőben mappákat raksz egymásba, akkor teljesen nyilvánvaló, így most már ugye, hogyha az a Z-index 1000, ez itt marad ezen a szinten, az Z-index 1 nevű mappában, akkor soha nem fog tudni a kettő fölé kerülni, így teljesen nyilvánvaló. Oké? Tegyük föl, hogy ezt is mindenki érti, ez egyébként pontosan ugyanazokat a classzeket használtunk, mint itt az előzőn, hogy visszanézzük a szlájdokat, akkor érthető legyen. Oké, de akkor a következő kérdés az, hogy de mi hoz létre ilyen mappát? Tehát, hogy lesz az, hogy egyszer az ezer az a kettő fölött van, de most itt meg nincsen. Megint csak az MDN-en van egy relatív hosszú lista arról, hogy mi az, ami létrehoz ilyet, ami hogyha nem kelsz és fekszel a frontend fejlesztéssel, akkor nem biztos, hogy ez így elsőre nyilvánvaló. Ez egyébként egy kis implementációs implementation detail, ami a böngészőből kvázi kihat ránk, mint fejlesztőkre, ugyanis
mindegyik, amit itt látok, az a böngészőben egy új flat paint layert, próbálnám ezt magyarul mondani, de egy új rajzolási réteget, vagy egy új képréteget hoz létre, tehát hogyha valamit transformálsz, vagy valamire egy grayscale filtert raksz CSS-ből, akkor minden, ami benne van, összes elem, az ugye egy képként rajzolódik ki a böngészőben, és akkor már teljesen nyilvánvaló, hogy ez hiába állt valamikor 70 rétegből, vagy 70 elemből, nem tudsz a 46. és a 47. közé beszúrni valamit utólag. Szóval, hogy ha ezzel tisztában vagy, akkor gyakorlatilag mindent tudsz. Nem tanulság, de mivel így neveztem az összes utolsó szlájdot, itt is tanulság lett. Tud, hogy mi az, ami ilyen csoportosítást létrehoz, és akkor sokkal egyszerűbb lesz az életed. És lehet, hogyha elindultál valamilyen úton, hogy már félig kész van egy alkalmazás, és akkor rájössz, hogy a fejléc, ami ilyen sticky fejléc, és én oda közé akarnék egy izét beszúrni, lehet, hogy az nem fog menni, és azt át fog kelleni alakítanod, és valamilyen más megoldás kell erre a célra alkalmaznod. És egyébként a React-ben alaptörténet az úgynevezett portálok használata. Ez már kicsit back of the frontend, de ott például van erre megoldás, hogy valamit máshol egy irodomban, mint ahol éppen vagy, és mondjuk a UJS-ben is van erre egy kitűnő plugin, amiről ez gyönyörűen megoldható. Ez lett volna az index. És a harmadik téma, ami fölött szerintem, hogyha frontend fejlesztésről van szó, akkor nem mehetünk el, az nyilván a akadálymentesítés, ami, ha megkérdezel egy állami versenyvezetőt arról, hogy mi az az accessibility, vagy akadálymentesítés, akkor szerintem valami ilyesmit fog neked mutatni, ami tök jó, csak ezzel mit kezd egy vak, vagy egy súlyosan gyengén látó, illetve ez valós, ez a másnak a akadálymentesítés és oldala. Az a parancsolás. Persze. Működik. Igen, de mit kezd ezzel mondjuk egy olyan ember, aki ideiglenesen béna, tehát mondjuk tegnap előtt autóbalesetet szenvedett, begipszelték a kezét, 3 hónapig be van gipszelve a egérnyomó keze, és akkor ő most billentyűzet felhasználó lett ideiglenesen. Ő rajta ez tulajdonképpen hogy segít. És ugye nyilván találkoztatok már, gondolom, feltételezem ezzel az ábrával, elég népszerű, és tehát olyan akadálymentesítési megoldásokat kell alkalmaznunk, ami ugye nem csak egy-két perszónának az életét könnyíti, vagy nem lehetetleníti el, hanem gyakorlatilag mindegyikét. Itt is nézzünk pár példát. 2 olyan dolog van, amit nagyon gyakran szoktam látni akadálymentesítési hibaként. Az egyik az a fókusz állapotoknak a nem megfelelő kezelése. Mondjuk megint csak designer kollégánk átküldi ezt a kitűnő gombot, legyen ilyen a gomb az új oldalon, tök jó, dolgozol 3 hónapot az oldalon, elkészíted a... Most csak kiragadtam egy példát, hogy erről beszéljünk, és akkor 3-4 hónap múlva, amikor release előtt vagytok az alkalmazással, vagy az új oldallal, akkor grafikus kolléga feltépi a szóval az ajtódat feltépi, úgy rohan be hozzád, hogy megkattintotta ezt a gombot, nézegette ezt a szájtot, minden marha jól néz ki, de hogy ez mi, és ez undorító, és ezt azon nyomban tüntesd el onnan, mert ez botrányos, ahogy kinéz, és ő nem ilyet tervezett. Oké, fogod magad, és akkor ezt a egy sorban is írható, de mondjuk 3 soros CSS, beküldöd a CSS file tetejére, és látszólag mindent megoldottál. Ezzel ugye csak az a probléma, hogy az előbb már említett ábrából ott annak a 3 embernek súlyosan megnehezítetted az életét. Ugyanis, ha ők nem tudják a tab billentyűt használni, és közben nem jelölődik ki, az elem nem tudják, hogy jelölődik ki, akkor ők nem fogják tudni ezt a gombot megnyomni. Erre egyébként van egy kísérleti technológia, experimental technology, egy új kísérleti pseudo class a CSS-ben, ami azt mondja meg, hogy a böngésző az adott szituációban kell-e, hogy rajzoljon fókuszgyűrűt, tehát hogy nem az összes
nem az összes fókuszt kell levennünk nekünk a gombokról, meg minden fókuszálható elemekről, hanem mondjuk ezt az előbb látható kódot kicserélhetjük erre a pseudo sandwichre, ahol három pseudo selector és class van egyben, tehát a olyan fókuszálást, aminél nem kell rajzolnunk fókuszgyűrűt, ott azt mondjuk, hogy akkor létszik, ne rajzolj fókuszgyűrűt, és akkor erre egyébként van kiváló polifil, ez nem mindegyik böngészőben működik például, de van egy nagyon jó polifil, ami az esetek 98,5%-ában hibátlanul működik, és már is megoldottuk azt, hogyha én a tab billentyűt nyomkodom, akkor hibátlanul kijelölődik, és a tab userünk látja, hogy mi van kijelölve, de hogyha kattintom, akkor nincs ott az a csúnya fókuszgyűrű. Még egy dolog van, amit példán keresztül szeretnék bemutatni a akadálymentesítést illetően, az pedig a különböző tartalom elrejtési megoldások. Az Ali az egyik ügyfelünk, és gondoltam, hogy célszerű őket mutatni most. Mondjuk, designer megjelenik azzal, hogy így néz neki az új felület, így néz ki a menü becsukott állapotban, úgy néz ki a menü kinyitott állapotban, léci, csináld meg nekem ezt a menüt, és annyi az igénye még a grafikus kollégának, hogy nyilván a UX-esnek is kitűnő igénye lehet, hogy ez ne csak így megjelenjen, eltűnjön, display none, tehát nem ennyi, hanem ha lehet, akkor létsz egy kis animáció, hogy valami fölmegy, lemegy, fancy legyen. Jöztem a frontend fejlesztő, és ezt, jó, hát ez csak egyértelmű, hát akkor kimozgatom a dolgot a viewportból, oké, alapállapotban ugye teljesen kimozgatod a menüt a viewportból, és amikor egy JavaScript ráadja azt az osztályt, hogy most akkor látszódjon a menü, nyilván, amikor megnyomod a hangot, akkor pedig bejön. Ez megint csak tök jó, de ha utána megnézed az oldalt, mondjuk a Microsoftnak a Accessibility Insights for Web nevű kiváló pluginjével, annak van egy ilyen funkciója, hogy meg tudod jeleníteni az összes tab stopot, tehát az összes befókuszált elemet az oldalon, akkor azt látod, hogy nyomod a tabet, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 8, valami, 8 fókuszálandó valami van a menüben, ami nem látszódik ott, és ami egészen biztos, hogy a képernyőfelolvasó szoftver is felolvas, illetve, hogyha te teljesen látó ember vagy, csak mondjuk eltörted a kezed, vagy nem szereted az egeret, vagy akármi más, és nyomogatod a tebet, akkor 8 tebnyire vagy attól, hogy elérd a tényleges tartalmat. Ez egyébként mondjuk, ha képernyő felolvasó szoftver optimalizálsz, akkor ehet egy irányelv, hogy mondjuk nem látszódik, de szeretnéd, hogy beolvassa. Oké, de akkor meg ugye miért olvassa be a hangvérmenüt, hiszen akkor nincs mit elrejteni, megjeleníteni, ha mindig beolvasod. Na mindegy. Tehát erre a célra lenne majd a jövőben egy inert nevű attribútum, ami azt csinálná, hogy ha ráadod egy elemre, akkor minden, ami az az elem és az ő gyermeke, az olyan, mintha csak vizuálisan létezne, egyébként semmilyen más tekintetben nem. Tehát nyomsz egy command F-et az oldalon, hogy rákeressél egy szóra, abban a területben nem fog keresni, ha kattintasz, ott nincs, ott semmilyen kattintás nem fog átvenni, és semmilyen tab nem fog odajutni. Ez tök jó megoldás lenne, ez jelenleg még nincsen, ezt valamilyen más módon kell per pillanat kivédenünk, és erre kicsit hekkelős, ugye az Arial Hidden True csinálja azt, hogyha egy képernyőfelolvasó szoftver megy végig a szájton, akkor mindent, ami ott van és az ő gyermekei, azt nem olvassa, illetve minden fókuszálhatóságot ki kell vennünk a tab indexből, és akkor így az előző probléma megoldódik. Már csak egy szlájdon néhány további apró accessibility hibát hoztam, amikkel gyakran találkozunk, és néhány ilyen controversy is lesz benne, tehát hogy nyilván a legnépszerűbb talán, igen, leggyakrabban előforduló az, hogy nincs attribútum a képeken, és hát így a képernyőfelolvasó szoftverek mondjuk nem sok mindent tudnak vele kezdeni, illetve a csak hover-re megjelenő, tehát a csak egér fölé húzása megjelenő tartalom is olyan, hogy ha te éppen tebet használsz, vagy
vagy valamilyen látássérült vagy, akkor ezzel nem vagy sajnos kisegítve, illetve láttam már olyan állami weboldalt is, ahol az input label-ök nem voltak az inputokhoz társítva, tehát nyomtad végig a tebeket az inputon, és csak szövegbeviteli mező. És tök jó, hogy mellette egy látó ember számára oda volt írva, hogy kérjük adja meg születési dátumát, de ha te nem látó ember vagy, akkor fogalmat nincs. Vannak különböző rejtési megoldások, van, ami kiveszi a úgynevezett accessibility tree-ből, de ez nem része ennek az előadásnak, hogy ez micsoda. Tehát nem kiveszi abból a kvázi domból, amit felolvas egy képernyőfelolvasó szoftver, az adott elemet, és van, ami nem. Célszerű ezeket megfelelően használni, illetve hogyha te egy checkboxot akarsz mondjuk csinálni, csak nagyon más, hogy nézzen ki, mert toggle legyen, mint az iOS-ben, és jobbra-balra húzogatós, meg minden ilyesmi, és te ezt úgy gondoltad, hogy 6 divből szeretnéd inkább megcsinálni, és 0 darab input type egyenlő checkbox segítségével, akkor lehet, hogy az nem a legtöbb megoldás, tehát ne használj ilyen area role-okat arra, hogy a divhalmazból mintha gyári elemet akarnál csinálni, illetve az ikonfontok használta az, ami egy kicsit ilyen, hogy ki mit gondol róla, annak több más hátránya is van, azon túl, hogy az nyilván egy valamilyen karakter, amit a képernyőfelolvasó szoftver, vagy bármi más, az ugye be fog olvasni, hogy mondjuk B betű, még ha ott egy csillagot is lát a látó ember éppen. Néhány tanulság, tehát mindig célszerű, ha leteszteled a csak billentyűzetes felhasználói élményt is, nem csak a egérrel kattingatom a szájtot, és úgy tök jó. Tehát, hogy vannak csak billentyűzeti userek is. Célszerű valamilyen képernyőolvasóval is végigmenni a szájton. A legnépszerűbb egy Windows-os JAWS nevezetű, amit, hogyha te vak vagy súlyosan a látássérült vagy, akkor valószínűleg azt használod, ez egy fizetős szoftver, de nem kell ilyen mélységekbe belemenni, az Apple-nek a gyári voiceover, ami minden iOS meg eszközön ott van, az is hiváltalanul működik, és ha ott jó valami, akkor jó lesz. Illetve mostanság már az accessibility meg ilyesmire rengeteg segítség van, amit elő tudunk húzni a tarsolyból. A Chrome DevToolsban is van több olyan panel vagy pane, ami tud segíteni, van egy audit nevű fül, ami mond egy számot 0 és 100% között, hogy a te weboldalad 67%-nyira accessible, ez nyilván nem ez az alfája és omegája a történetnek, de az egy jó kiinduló pont, hogyha ez kevés, akkor ott a további kettő plugin, amit lehet még használni. Nagyjából annyit szerettem volna mondani, hogyha bármi információra még szükségetek lenne, akkor a Notice oldalon megtaláltok egy csomó resource-ot, meg minden jóságot megföltettem. Mindenhez, amiről szó volt, tettem fel rengeteg tudásanyagot, és köszönöm szépen. Bármi kérdés. Minden szájtán, amit dolgoztok, szigorúan ezeknek figyelmet. Igyekszünk. Mi is elkövettük az összes hibát. Többször is. De igyekszünk. És a mi szártyaink úgy meg? Az a teljesen, az a pont, amikor mi dolgoztunk majd a bármelyiknek az esetben, hogy mindod a figyeletünk 100%-a között valóban. Megnyugtatunk. Hát akkor köszönöm szépen. Sikerült.